Az irodai billentyűzetek koronázatlan királya a Logitech MX Keys széria, alternatívaként pedig maximum az Apple saját billentyűzeteit említhetjük. Mindkettő körülbelül 40 000 forinttól indul, de verziótól függően közel 100 000 forintig is elmehet az ár. Itt jön képbe a Keychron B1 Pro, ami mindössze 20 000 forint az After Hours-nál, és még jobb is, mint bármelyik sokkal drágább versenytársa. Gyorsan szeretném is megköszönni az After Hours-nak, hogy elküldték nekem a B1 Pro-t tesztre, aminek az ára magáért beszél, de szerintem összességében is jobb, mint bármelyik drágább riválisa, ezt pedig a következő percekben meg is próbálom alátámasztani. A Keychron B1 Pro a szokásos 3 működési móddal rendelkezik. Először is csatlakoztathatjuk 2,4 GHz-es jelfogóval, továbbá Bluetooth-on és kábelen is működik. Természetesen ezekhez mindent megtalálunk a dobozban, tehát a jelfogó, a Type-C kábel és egy USB-A, USB-C adapter is a csomag része. Egyébként nem csak ezek, hanem egy szilikonvédő is a csomag része, amit szerintem főbejáró bűn használni, de ha valakinek van annyi önkritikája, hogy előre tudja, hogy úgyis enni és inni fog a cucc fölött, ott lehet létjogosultsága. A B1 Pro csatlakozási módjainak köszönhetően zökkenőmentesen működik telefonhoz, tablethez, számítógéphez, laptophoz, vagy tulajdonképpen bármihez csatlakoztatva. Nekem személy szerint további plusz, hogy a billentyűk nem csak Windows, hanem macOS felirattal is rendelkeznek, mert bár 99%-ban vakon gépelek, ha mégis lenézek, jó, hogy nem egy adott rendszer kiosztása zavar össze. Annak ellenére, hogy egy csupa műanyag eszközről beszélünk, ami 75%-os kiosztású, tehát pici, mégis van súlya. Persze nem nehéz, a maga 425 g-jával inkább úgy mondanám, hogy érezteti magát. A 75%-os kiosztás annyit tesz, hogy nincs numerikus rész, illetve a nyilak feletti navigációs blokkot is sűrítették, de ez semmilyen gyakorlati hátránnyal nem jár. A B1 Pro dőlését sajnos nem lehet állítani, azonban nem teljesen sima, egy finom 3,2%-os íve van, ami nekem kiválóan bevált, de ez nyilván egyéni preferencia kérdése. Állítható lábak helyett viszont van alul 6 talp, amik úgy tapadnak az íróasztal felületéhez, mintha ragasztóval lennének odafogva. Feljebb jöve a Platon kapott helyett az USB-C csatlakozó, illetve a platform és a csatlakozás módváltó gombok is. Előbbivel a macOS és Windows kiosztás között válthatunk, utóbbi pedig a 2,4 GHz Bluetooth vagy kikapcsolt, vagyis kábeles mód között vált. Az egész eszköz, tehát a billentyűzet sapkák is egy nagyon finom, alig észrevehető textúrával rendelkeznek. Ez annyira gyengéden van csak jelen, hogy szemmel alig észrevehető, de mégis látszik, hogy nem teljesen sík a felület, tapintásra pedig kifejezetten kellemes. A gyártással kapcsolatban az egyetlen gondom, hogy a billentyűk felirata, tehát a betűk, számok és ikonok nem az anyag részei, hanem vasalva vannak a felületre. Először voltak aggályaim a tartóság felől, viszont így 3-4 hónap nagyon intenzív használat után már biztos vagyok benne, hogy nem fognak egyhamar feljönni vagy megkopni. Aztán, ha már itt járunk, muszáj beszélnem a Keychron B1 Pro egyetlen objektív kompromisszumáról. Az a helyzet, hogy sem a B1 Pro, sem a nagy testvére, a B6 Pro nem rendelkezik háttérvilágítással. Korábban nem tudtam, hogy ez csak nekem ennyire fontos, vagy másnak is kritikus, de a szövegírása és a rögzítése között megjelent a MacBook Neo, az Apple új, eddigi legolcsóbb laptopja, amiben a billentyűzetnek szintén nincsen háttérvilágítása. A legnagyobb meglepetésemre emiatt kapta a legtöbb kritikát, amit egyrészt teljesen megértek, másrészt kicsit nevetségesen hangzik. Sok egyéb kritikát is kapott persze a Neo, a legtöbb viszont szerintem alaptalan. Ebben a videóban, itt a jobb felső sarokban meg is cáfolom a legtöbbjét. A tanulság, hogy az embereknek kritikus fontosságú, akár szakító ok is lehet a megvilágítás hiánya. A teljes képhez viszont hozzátartozik, hogy a fő fogyasztó, tehát a világítás hiányában a B1 Pro körülbelül 1200 órát tud üzemelni egyetlen töltéssel, és ez tényleg nem túlzás. A gyártó hangzatosan ezt 8 hónapnak számolja, amit nyilván nem tudok letesztelni, de az biztos, hogy október eleje óta majdnem minden nap használom, és gyakran nem 5 órát naponta, mégis eddig összesen 2 alkalommal töltöttem, ami szerintem nevetségesen durva üzemidőre van. Egy 20 000 forintos billentyűzet esetében szerintem alapból nem is kellene semmiféle szoftveres okoskodáson gondolkodni. Én ennyi pénzért azt várom el, hogy működjön. A Keychron azonban egy sokrétű és tényleg jól funkcionáló szoftvert rakott össze, amit még telepíteni sem kell. A böngészőből elérhető programmal konkrétan az összes gomb újra programozható, illetve itt makrókat is létrehozhatunk. Ugyanezen a felületen van lehetőség a billentyűzet szoftverének frissítésére, és itt még egy gombtesztelő is helyet kapott. Esküszöm nektek, életem eddigi legjobb billentyűzete a B1 Pro. Eddig. Ennyire kényelmes, ergonómiailag kielégítő és minden szempontból rendkívül erős billentyűzetem soha nem volt korábban. Hiába az egész eszköz
az műanyag, egyáltalán nem érződik igénytelenebbnek, mint a jelentősen drágább versenytársai. Gépelni rajta pedig egyszerűen mesés. Nem tudom tűpontosan megjelölni, hogy miért érzem sokkal pontosabbnak, mint bármelyik billentyűzetemet, amit korábban használtam, de ezen minthogyha siklanának a kezeim. A gomboknak tökéletesen finom hangolt az útja, se nem túl rövid, se nem túl hosszú. A precizitáshoz egyébként részben hozzájárul a sapkák konkáv kialakítása, ami a gomb közepe felé tereli az ujjad. A sapkák nem inognak, biztosan vannak a helyükön, és ami a legmeghökkentőbb tapasztalás volt számomra, hogy még a hangja is kiváló. Egy ollós mechanikájú billentyűzetnél nyilván nem szempont a hang, a B1 Pro azonban kifejezetten élvezetes akusztikával rendelkezik. Mutatom különböző felületeken mindjárt, de előtte szeretnélek megkérni, hogy ha tetszik a videó, nyomj rá egy lájkot, ha pedig érdekelnek további tesztek, bemutatók és minden tulajdonképpen, ami technológia, kérlek iratkozz fel a csatornára. De mutatom a hangját, amiben én konkrétan szerelmes lettem. Az egyetlen dolog, amire szerintem érdemes lett volna egy kicsit több figyelmet fordítani, hogy a felfelé és lefelé mutató nyilak stabilabbak legyenek. Szerencsére nem kritikus gombokról van szó, én is ritkán használom ezeket, de az összes többi gombbal ellentétben ezeket nem annyira egyértelmű eltalálni. Amit viszont nagyon szeretek a B1 Pro-ban, azok a funkciógombjai. Ezek tökéletesen együttműködnek a macOS-szel, fényerő és hangerőállítás, médiagombok, képernyőzárás, spotlight, minden van. Az eszközök, sőt még a csatlakozási módok közötti váltás is zavarba ejtően gyors. Mikor itthonról dolgozom, előttem van a céges és a saját laptopom is, utóbbi zenének vagy videónak, hogy legyen valami háttérzaj. A B1 Pro mind a kettőre csatlakoztatva van, a váltás pedig nagyon maximum 3 másodperc. Sosem kellett újra csatlakoztatni, vagy sokáig várni, hogy megtalálják egymást az eszközök. Sőt, én a B1 Pro-t ki sem szoktam kapcsolni. Az egyetlen dolog, amit itt szem előtt kell tartani, hogy a B1 Pro nem rendelkezik komolyabb N-key rolloverrel, tehát nem tud egyszerre sok leütést hibátlanul regisztrálni. A B1 Pro szerintem egy kivételes árértékarányú billentyűzet. Nem kell azon gondolkodni, hogy a kompromisszumai ellenére megéri-e megvenni, maximum a háttérvilágítás hiányát kell megrágni vásárlás előtt. Használtam már korábban többféle Logitech billentyűzetet, még tesztet is készítettem nektek róla, és természetesen Apple kiegészítőket is nyúztam eleget, összképben azonban egyik sem tudott meggyőzőbb lenni a Keychron B1 Pro-nál. Ha a letisztult, egyértelműen működő vibe-ot keresed az irodai setupodnál, csak is ajánlani tudom ezt a billentyűzetet. Ha neked van valami más alternatívád, kérlek írd meg kommentben, hamarosan újabb videóval jövök, úgyhogy iratkozzatok fel, addig is pedig vigyázzatok magatokra, nem sokára újra találkozunk. Sziasztok! Ennek ellenére, itt egyszer vagy elvitte.